A helyzetet úgy lehetne jellemezni, hogy fejlődésünknek egy újabb szakaszába érkeztünk el, amikor is szükséges újból seregszemlét tartani soraink, a szövetséges és tartalék erőink felett, és szükséges újból felmérni összes lehetőségeinket. A lehetőségekkel lehet élni jól is és rosszul is. Arra van tehát szükség most is, hogy mint a múltban nem egyszer, jól válasszuk meg azt a főláncszemet, amelynél fogva a gazdasági, politikai, társadalmi és kulturális életünk egészét vihetjük előre népi, demokratikus fejlődésünknek az útján. Ez a főláncszem a demokratikus erők szövetségének szorosabbra fűzése, az összes demokratikus népi nemzeti erők egységes közös frontjának kialakítása, az új magyar nemzeti függetlenségi front egységes tömegszervezetével. Ennélkül nem lenne kellően biztosítva demokratikus fejlődésünk egyenletessége. A két munkáspárt egyesülése mindenekelőtt arra tanít bennünket, hogy az erők gyarapodása nem az egyszerű összeadás arányában történik, hanem az erők az egyesüléssel, a pártok közötti versengés kiküszöbölődésével megsokszorozódnak, meghatványozódnak. Gondoljunk csak arra, milyen símán, gyorsan, meglepetésszerűen és mégis szervezetten ment végbe az üzemek államosítása. A reakciónak nem volt lehetősége arra, hogy ebben a kérdésben pillanatnyilag széles tiltakozást vagy ellenállást szervezzen, amire korábban még csak gondolni sem lehetett volna. Pedig akkor a két munkáspárt között még csak az elvi döntés volt meg az egyesülésre. Ebből következtethetünk, micsoda hatalmas erőgyarapodást jelentene a demokrácia számára a nagy országépítő célok megvalósítása érdekében az, ha az összes népi demokratikus erők szoros szövetsége létrejönne egy egységes nagy népi tömegszervezetben. Erre az erőgyarapodásra pedig demokráciánknak, népünknek olyan szüksége van, mint kiszáradt termőföldnek az esőre. A két munkáspárt egyesülésének létrejötte megtanított bennünket arra, hogy egy adott ponton túl megőrizni a két párt különállását lehetetlenség lett volna anélkül, hogy holdpontra ne kerüljünk, vagy éppen egy lépést visszafelé ne hátráljunk. A baloldali szociáldemokrata elvtársak a jobboldallal vívott harcukban ideológiai és politikai közös frontba kerültek a Magyar Kommunista Párttal. Részükről a különmaradás választása, az egyesülés nem akarása, éppen ezért nyilvánvalóan vagy értelmetlen dolog lett volna, vagy visszafelé csúszás oda, ami ellen ők maguk is harcoltak. Az új függetlenségi front létrehozása, előre kell látnunk, napirendre fogja tűzni államszerkezetünk megváltoztatását is, a közigazgatási reformot. Ma már nem elegendő csupán annyi, hogy az eddigi módszerekkel tovább folytassuk államgépezetünk demokratizálását. Nem elegendő pusztán annyi, hogy a miniszterek, államtitkárok, főispánok, jegyzők becsületes demokraták legyenek. A demokratikus és hazafias erők egységes tömegszervezetbe való tömörítésének a lényege mindenek előtt éppen abban áll, hogy ezeket a népi erőket maradéktalanul bekapcsoljuk gazdasági, politikai, társadalmi és kulturális életünk teljes vérkeringésébe. Erre a mai államgépezetünk egyáltalában nem alkalmas. Már ma is úgy állunk vele, mint a gyermek a ruhájával. Kinőttünk belőle. Tehát féke lett demokratikus továbbfejlődésünknek. Szükség van egy olyan közigazgatási reform kidolgozására és végrehajtására, hogy ennek eredményeképpen
a népi demokrácia követelményeinek megfelelően új alapokra építsük népi demokratikus államszerkezetünket. Nem vitás, hogy az állam szervezete és szerkezete a demokratikus követelményeknek csak abban az esetben felelhet meg, ha nem a nép jogainak szűkítésén, hanem ellenkezőleg kiterjesztésén épül fel. Ma például az a helyzet, hogy a községek tulajdonképpeni vezetője nem a nép által megválasztott bíró, hanem a formailag választott, de a valóságban egy államtisztviselő szerepében működő jegyző. Ezen feltétlenül változtatni kell. A községek vezetőszerve feltétlenül a nép által megválasztott szerv kell, hogy legyen. Egyebek között ez is jelenti a nép igazi bevonását az államhatalomba, ez is jelenti a nép kezdeményező és építő erejének a bekapcsolását gazdasági és társadalmi életünk minden területén. És nem utolsó sorban ez is jelenti a látszat önkormányzatoknak valóságos, népi, demokratikus önkormányzatokká való kiteljesítését. A népi demokrácia azonban olyan államhatalom, amely egyszer mint ki kell, hogy fejezze az egész magyar dolgozó nép akaratát, és kell, hogy biztosítsa népünk demokratikus törekvéseinek, gazdasági és kulturális felemelkedésének valóra váltását. Éppen ezért a népi demokrácia szerkezetileg a centralizmus alapelvein kell, hogy felépüljön, ami azt jelenti, egységes, egész országra érvényes központi vezetés és irányítás, de ezen belül messze menő kezdeményezés és önállóság biztosítása a helyi népi önkormányzati szerveknek összes kérdéseik megoldásában. Ennek a demokratikus népi államhatalomnak a kialakításánál nem leszünk eltársak egészen úttörők. Rendelkezésünkre állanak az 1848-as nemzeti bizottmányok nagyszerű hagyományai. Az 1848-as idők nagy népvezéreinek ide vonatkozó elgondolásai és a felszabadulási idők demokratikus népi szerveinek bőséges tapasztalatai. A feladatok világosan állanak előttünk. Fogjunk hozzá, és oldjuk meg jól ezeket a feladatokat népünk boldogulására.